Kedves tiszalpári választópolgárok! Ismét eltelt 5 év, és 2 nap múlva vasárnap ismét választanunk kell. Ki legyen Tiszalpár polgármestere, 4 jelölt közül kell választanunk, illetve össze kellene hozni ebből a 19 képviselő jelöltből egy 8 fős testületet, ami ütőképes a következő 5 évre, és mindannyiunk érdekeit szolgálja függetlenül, önérdekmentesen és lehetőleg politikamentesen. Nem egyszerű időszak ez a kampányidőszak, különösen, hogyha az ember ennek résztvevője. Rengeteg olyan dolgot hall, ami nem esik neki jól, bár úgy gondolom, hogy talán az induló csapatok közül a mi csapatunk képviseli vagy fogja össze a leghitelesebb személyeket. Ezzel kapcsolatban az elmúlt napokban mindenkit értesítettünk, mindenkihez eljutott a kezembe látható zöld színű szórólapunk, amin ugye én, mint polgármester, illetve képviselőjelölt Bodor Ádám és Bátor Réka független képviselőjelölt látható, illetve az a 11 pontból álló programunk, amit úgy gondoltuk, hogy több év után már nem várhat, ki kell mondani, mik a legfőbb pontok, amivel foglalkozni kell. Nyilván ezen túl a Tiszalpár, illetve újfalusi fórumokat ennél messzebb mentünk, tehát több részletbe is belementünk, hogy mit szeretnénk. Nagyon fontos azt megjegyezni, hogy ezeket a pontokat úgy igyekeztünk összegyűjteni, hogy lehetőleg a jövőben is kimerjünk állni érte, ne pedig egy elfelejtett ígéret legyen. Ha jobban megnézzük, ezeknek a pontoknak a többsége nyilván bármi igényelhet pénzt, de igyekeztünk úgy összeszedni, hogy lehetőleg emögé csak a mi szorgalmunkat, kitartásunkat, kreativitásunkat és némi pénzt kelljen tenni ahhoz, hogy a falu arculata nagyot változzon. Többször elmondtam a fórumon is, hogy az indulásunk oka ráadásul, tehát hogy így külön csónakban nevezünk függetlenként. Ennek az oka az, hogy én már januárban beszéltem a rajtam kívüli 3 polgármesternek indulóval, ugye jelölte, és azt tapasztaltam, hogy tulajdonképp egyikünknek sincs olyan rálátása a falu jelenére, ami tükrözné a mai állapotokat. Ez már egy erős érv volt amellett, hogy külön polgármestert indítsunk személyünkbe. A másik dolog, hogy itt hangsúlyoznám azt, hogy nagyon fontosnak tartom, hogy Tiszalpárnak független polgármestere legyen. Személy szerint, illetve személyünk szerint egyáltalán nem szeretnénk, hogy a falu eddigi megosztottságát, amiből pont, hogy egységet kellene kovácsolni a következő időszakban, a pártok megjelenése újabb klikkesedéshez, körök kialakulásához, érdekkapcsolatok kialakulásához vezessen. Le kell, hogy szögezzem azt, hogy én másik 2 képviselőtársamért a tűzbe tenném a kezem. Ismerem, és sokat együtt dolgoztunk az elmúlt években civilként, mindannyian tettünk, és a legdrágábbat adtuk Tiszalpárnak az időnket és az energiánkat. Nyilván nem lehet mindenki, nem ajánlhat föl, főleg nem látványosan mindenki előtt, nem tudtunk licitversenybe bocsátkozni egyes indulókkal, sem pénzben, sem pedig mennyiségben. A munkánk mellett tulajdonképp nincs arra időnk, hogy állandó Facebook üzenetekkel vagy videókkal bombázzuk a nagy érdeműt. Úgy gondoltuk, hogy az embereknek elég lesz az, hogy a szórólapon látott programunk, illetve a Tiszalpári Hírmondóban megjelent a bemutatkozásunk is nagyon röviden, amit 2 elmúlt hetekben megtartott fórumon is részleteztünk, amit végül egy panelbeszélgetéssel zártunk, hogy meghallgathassuk önöket is.
Visszatérve ismét egy kicsit tudtam ma, fórumot egyik induló sem tartott, közös programmal senki nem mert kijönni. Ennek az okát megmondom őszintén, máig nem értem, illetve mint ahogy az sem, hogy ránézve itt a 19-es képviselőjelölti listára, tulajdonképp akárhogy is nézem, 11 személy tudok rajta összeszámolni, akik bár annak ellenére, hogy ilyen-olyan szervezet szerepel a neve mellett, vagy akár oda van írva, hogy független, mégsem független, egy oldalt támogatnak, ez pedig nem más, mint az egyik párt. Nem akarok itt túl sokat beszélni arról, hogy bemutassam önöknek, hogy mit ér egy politikai ígéret. Mi nem operáltunk ilyen üres ígéretekkel, amit többnyire a falu lakossága szóban kaphatott meg, amit ugye elég nehéz lesz a jövőben ellenőrizni, hogy ki hogy váltotta ezt valóra. Úgy gondolom, hogy egy 5000 fős településnek ugye, mint Tiszaalpár, nincs szüksége a pártpolitikára, mert csak bajt hoz. A másik dologra visszatérve, hogy ami egy kicsit az előző rendszernek, az előző önkormányzati érának, úgymond, vagy polgármesteri érának a hozománya, túl sokszor ismételte el a polgármester urunk azt, hogy itt nem nyertünk pályázatot, megint nem nyertünk, csak ezt nyertük, stb. Túl sokszor használta a védekezésnek ezt a módját, hogy tulajdonképp leplezze mindazt, hogy Tiszaalpáron a mai állapotok olyanok, amilyeneket mindenki tapasztal. Ugye említettem azt egy posztban is, hogy a szórólapjainkat saját magunk vittük ki, ehhez több mint 70 kilométer gyalogoltunk, így alaposan volt időnk megnézni minden házat, és hát megmondom őszintén, annak ellenére, hogy a 4 polgármester jelölt közül talán én látom a legborúsabban Alpár valódi jelen helyzetét, ez még tovább fokozódott a látottak után. A falu körbesétálása ilyen módon nem egyenlő avval, mint hogy biciklizek egyet, vagy az autóból teszek egy kört. Jóval mélyebb impressziókra tehet az ember szert, hogy milyenek is a valódi állapotok. Azt is elmondtam, mint az indulás fő motivációja, hogy az indulásunkat az váltotta ki leginkább, hogy egyszerűen nem látjuk azt, hogy a jelen többi polgármester jelölt reálisan látná a jelenünket. Ebből adódóan én elképzelhetetlennek tartom, hogy egy jövőbeli tervvel álljanak elő. Lehet itt mindenféle látványos beruházás ígéretét tenni. Nem gondolnám, hogy Tiszaalpárnak elsősorban a pénzre lenne szüksége, nyilván arra is, de ezt, ahogy Bartók Pista mondta, illetve hát említette a szórólapján is, tulajdonképpen egy független polgármesternek, illetve testületnek korrekt viszonyt kell kialakítani a járási, megyei, illetve hát az országos, ha úgy tetszik, politikával. Erről a fórumon sokat beszéltem, hogy nyilván a lobby nagyon fontos, erre az előző polgármesteri éra nem volt képes, és tovább megyek, mivel a pályázatok nem nyerésen nem gondolnám, hogy elég okot szolgáltat arra, hogy Alpár eddigi sikertelenségét magyarázzuk, ugyanis rengeteg olyan pályázatról tudunk, ami Tiszaalpár soha, de soha nem adott be vele kapcsolatba pályázatot. Tehát az ezzel való takarózás, hogy nem nyertünk, az valójában egy kicsit helyesbíteném, úgy néz ki, hogy hát nem nyertünk, mert be se adtuk. A másik dolog, úgy gondolom, hogy a több mint 1 órás videófelvételen létező fórumunkon próbáltuk azt sugározni önöknek, amik valójában vagyunk. Az elmúlt évek civil tevékenysége, amit mindenféle üzleti érdektől mentesen, önzetlenül tettünk, ez lehet egy jó kiinduló pontja egy új képviselőtestületnek és egy új polgármesternek, ahol kiemelten fontosnak tartanám azt megmondani, vagy elmondani, hogy nem én a részemről, illetve többet magammal nem szeretnénk, hogy egy fiatal polgármestert szeretnénk, aki lehetőleg képes több érát folytatni.
illetve hát amit már mondtam, lehetőleg független polgármester legyen, mert épp ahol ezt a videót készítem, talán a legjobb példa arra, hogy mit jelentenek az üres politikai ígéretek. Ez a helyszín nem más, mint a lakitelek Tőserdő fürdője, ahogy hogyha kicsit megfordítom a kamerát, és elnézhetnek arra, láthatják, hogy itt ez az önkormányzati tulajdonban lévő fürdő az elmúlt körülbelül 30 évben nem túl sokat változott. Pedig hát lett volna, igény az lett volna rá, pénz valahogy mégsem jutott ide. Ezek függvényében, hogyha az ember így gondolkodik, akkor rögtön más az értékítélete ezeknek a szépen hangzó ígéreteknek. Mi úgy gondolom, hogy a fórumunkon, illetve bárkinek személyesen, aki ismer bennünket, tudja, mi ilyen ígéreteket, amit nem tudunk megtartani, olyanokat nem teszünk. Mi mindösszesen az időnket, energiánkat, a kreativitásunkat, a tudásunkat szeretnénk felajánlani Tiszaalpár minden lakosa számára. Nem szeretnénk köröket képezni, nem szeretnénk az egyenlőbbeknél egyenlőbbek lenni, ha lehet így, mindenkire egyformán úgy tekintünk, és csak a teljesítmény megítélése objektíven dönt, vagy esik latba. Szeretnénk véget vetni ugye az uránbátyám rendszernek, amit Alpáron igencsak elterebélyesedett. Úgy gondolom, hogyha a mostani függetlennek nevezett éra esetleg pártszínekre változna, tulajdonképp ugyanezt fogjuk kapni, csak más szereplőkkel. Szabad ezt így megfogalmazni. Ezúton szeretnék mindenkit arra buzdítani, főleg azokat, akik újak Tiszaalpáron, kevésbé ismerősek, főleg a választott jelöltek, vagy hát az induló jelöltekre nincs rálátásuk. Próbáljanak meg kérdezősködés útján tájékozódni, mert annál hitelesebb forrás talán nincs. Itt azért mindenkit óva intenék attól, hogy például rólunk nyilván ne az ellenfelek ismerősein keresztül érdeklődjenek, mert ahogy eddig tapasztaltuk, rengeteg a torzítás, a dezinformáció, ilyen többek között az, hogy mi nem akarunk pályázatokon indulni, ami körülbelül olyan nonsens, mint hogy nem is tudok rá hirtelen példát mondani. Szóval a szavainkat elkezdték kiforgatni, pontosan úgy, mint azoknak a fogalmaknak a jelentését is, hogy mit jelent az, hogy független. Ha én végignézek ezen a képviselői jelölt listán, valaki merje odaírni, hogy ki a szponzora, merje a nevére venni, hogy ezt éppen ennek vagy annak hívják, de ne éljen, ne akarjon ez is, meg az is lenni, mert sokan itt úgy gondolják, hogy ha a pártokhoz oda dörgölőznek, az egyből egyenértékű lesz azzal, hogy rájuk szakad a bank, meg nagy pénzeső lesz mindenki számára. Úgy gondolom, hogy az elmúlt pár év politikai, közéleti helyzetét, aki Alpáron kívül is alaposabban nyomon követte, a politika tanúbizonyságát tett arról, hogy hát ez nem így működik. Úgyhogy kérek ezúton mindenkit, próbáljon meg bölcsen dönteni, informálódjon, kérdezősködjön, és lásson túl ezeken a talmi üres ígéreteken, amit papíron egyelőre, illetve videófelvételen rajtunk kívül egyelőre még senki nem mert fölvállalni. Hozzáteszem ismét, hogy mi nem pénzközpontú ígéreteket tettünk, hisz Tiszaalpáron talán a bajok forrását, és amin leginkább változtatni szeretnénk, pont abban tudnánk összefoglalni, hogy Tiszaalpárt újra egységessé kell kovácsolni a közösségek szervező ereje, illetve támogatása által, ehhez pedig fiatalos lendületre, illetve szorgalomra, végtelen kitartásra van szükség. Hogyha bizalmat szavaznak nekem, mint ugye a legfiatalabb indulónak, aki egyébként rendelkezik minden szükséges tapasztalattal, akkor egyet ígérhetek, én nem arra fogok törekedni, hogy a 8 órám kiteljen az önkormányzatnál, illetve ott az irodában, hanem ugyanúgy, mint eddig, amit én már megszoktam az elmúlt években a versenyszférában, minden napért meg kell küzdeni. Ha kell, akkor napi 12 órába.
hogy teljesen mindegy, vagy hétvégén is. Én ezt tudom önöknek ajánlani a mi részünkről, ezt a végtelen szorgalmat, kitartást, és nyilván az a más dolgokról való lemondást, hogy ezeket a dolgokat a közjavára véghez tudjuk vinni. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattak. Legyenek szívesek, ha több dologra kíváncsiak, nézzék meg a több mint 1 órás videófelvételünket is a fórumról. Legyenek türelmesek, bár kicsit lassan indul, de nem túl sok értelme van perceket nézni belőle, mert ott minden mondani való mindennel összefügg. Ezt a komplex struktúrát másképp, ezt a gondolkodást másképp lehetetlen pár percben átadni, úgyhogy kérem, szánják erre az időt, illetve kérdezősködjenek a megfelelő, a falu független véleményvezéreinél, legyen az idősebb vagy fiatalabb, és június 9-én álljanak mellénk, álljanak ki a függetlenség és a fiatalos új Tisza pár mellett. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattak.